Sziasztok! Mintapanelt fogunk most készíteni. Ez egy olyan termék, amire nem kaptunk gyári mintapanelt, újdonság, lehet, hogy csak sok hónap múlva készülne el, mi magunk kézbe vesszük a dolgot. Egy sima 18 mm-es bútorlapra felragasztjuk csempéket, ez egy újdonság, 33x90-es méretű, ezért jó, nehéz, súlyos csempe, úgyhogy jó alaposan kell felragasztani. Nézem mit, egy teljesen sima ecetsavat szilikont fogunk használni a felragasztásra, amit jó alaposan 6-8 pöttyel felragasztunk. Fugatávra sima T-keresztet használunk. Nem javasoljuk senkinek, hogy zártan tegye össze a lapokat, tehát ne használjon fugakeresztet, bár a lap az maga tudná, hiszen ez egy élvágott lap, de semmiképpen nem javasoljuk, mindig egy kicsi fugát hagyjatok. Kollégám most megmutatja, hogy hogyan is csináljuk. Az első lapot már felragasztottuk, most jön a második. Megfordítja, és a lap hátuljára adom ki a szilikont. A lap hátuljára 6-8 szilikonpöttyöt tesz. Amíg ő ezt csinálja, én mutatom, hogy a lapokon van így ilyen viaszos, műanyagnak tűnő valami kis cucc, ezt azért teszik rá, hogy a szállításkor a lapok ne karcolják össze őket, de ez ennyire könnyen lejön, tehát pillanatok alatt, ez egy ilyen üveg tisztítóval szedtem le, de igazából a fugázáskor, amikor a burkoló mossa le, már akkor könnyedén le fog ez jönni. Na nézzük, hogy hol tart. Szilikonpöttyök lettek a lap hátulján, ez elegendő lesz. A gyárban is a minták ugyanígy készülnek, ők sem készítik másképp, szilikonnal vagy pedig viaszpisztollyal ragasztják fel, ki mit választ. Beigazítjuk, mindjárt be fogjuk nyomkodni. Oké. És gyakorlatilag ennyi. Ugyanezt fogjuk végigjátszani az összes panelon, várunk egy nap száradást. Oké, milyen lett? Nagyon jó, ez egy sima lap és egy 3D-s lap. Marha jól néz ki. Holnap pedig, mikor megszáradt, mert visszük is a bemutatóterembe, hogy jó sokat tudjatok belőle vásárolni. Köszönöm, hogy megnéztétek.